József Attila, hangya. A bábok között elaludt a hangya. Szép, a bábokat most el ne fúdd, különben jó az is. Kis, fáradt fejét csillámokra hajtja, és alszik vére csöpp árnyéka is. Egy szalmaszállal fölkelteni szépen, de jobb, ha már indulunk haza. Erősen beborult. A bábok között elaludt egy hangya, és hopp, egy csöpp már a kezemre